Bajroh Katalin a Tisza védelmében Hánykolódó vak dühében Tisza tépi marja partját, Tomboló zavaros vize idegenné teszi arcát. Kutatom szelít szépségét, Halk zsolozsmás csobogását, Ez cseppek naját táncát s szörnynek látom tükörmását. Sziklát harap, csúfit tájat, medrének sehol a partja, szilaj folyó víz habjának gyászszal szegett a taraja. Szívemnek oly kedves tisza, mit tettél, és miért tetted? Lásd, legkönnyebb pusztítani, erre utal mindent tetted opálos közönyöt fájó, Nincs szánalom benned, Tisza. Rémülettel bénán nézlek, Régi énet sírom vissza. Hegyek testén rót sebeket ejt, Bősz vized vad ereje. Földdel csúszik fa, bokor, ház, Recseg, jajong esdekelve vizet fölé a semmibe, csonkolt sínpár görnyed árván. Talfái boltán tutaj lett, álmában vonat fut hátán. Harak könnye ég szememben, te kegyetlen, gonosz tisza, összehajló völgyek falán búgó hangverődik vissza. Víz alig aligóton, zihál, szuszog, bűzt okádva, jön araszol autók sora. Terhük erdő, halott szálfa. Szégyen pírja ég arcomon. Nem, nem vagy te bűnös, Tisza. Homo sapiens, az ember, a pusztítást ő okozza. Letarolt hegyeknek könnyét, nem issza fel fák gyökere, Felmentelek a vád alól. Nem te rombolsz, Tisza, nem te!